A budapesti klubokat leszámítva nem megszokott, hogy egy-egy élvonalbeli utánpótlás bajnokságban több csapat is szerepeljen egy azon városból. A Váci NKS-e és a településen 2017 óta működő Dunakanyar Kézilabda Akadémia fiataljai, akik a jelenlegi évadban a felnőtt csapathoz hasonlóan Praktiker Vác néven versenyeznek, egyaránt tagjai az U17-es és az U19-es első osztályú leánybajnokságnak. Vagyis riválisai egymásnak, ám a hangsúly mégis a közös fejlődésen van. Ez úgy jött létre, hogy annak idején, akik akadémiák lettek, azok nem csináltak más, csak a saját ifjüket átnevezték. Tehát igazából csak a MESZ kellett átvinni akadémiára, és maradt mindenki ugyanúgy. Mi nem ezt tettük, hanem mi egy külön egyesületet csináltunk, és ez az egyesület építette meg tulajdonképpen az akadémiát, és így működött. Most, hogy a felnőttnek KFTV kellett válnia, úgy döntött, hogy akkor tulajdonképpen az akadémiával együtt válik KFTV. Tehát így változott a helyzet, így megmaradt tulajdonképpen mind a két ifi csapatunk. Úgy mondom én, mint csapatunk, mert a Kisner Erikon meg én vagyok ebben a szituációban állandó, tehát ő a gazdasági részt is, én a szakmait mind a két helyen. Ennek azért jelentős előnyei vannak, ezeket az előnyöket természetesen megpróbáljuk kihasználni. A gyerekeknek szenzációs, mert jön egy gyerek, és akkor el tudjuk dönteni, na itt tud játék lehetőséghez jutni, vagy ott tud játék lehetőséghez jutni. Nincs beszorulva egyetlen egy helyre, ahol esetleg van egy nagyon jó előtt, és akkor ő tulajdonképpen nem nagyon fog játszani, akkor átmegy a másik helyre, és akkor ott játszik, és még lehet ő is olyan nagyon jó, mint aki a másik csapatban van, tehát én azt gondolom, hogy ez egy jó munka, és én nekem nagyon tetszik. Ez évek óta így van, most lett még szorosabb a kapcsolat. Én azt gondolom, hogy egy a célunk. Tehát mi szeretnénk NB1-es játékosokat kinevelni, lehetőség szerint minél többet. Erre van ez, hogy van itt két ifink és két serdülőnk, ahol az ügyes játékosoknak mindenkinek megvan, hogy hol tud több lehetőséghez jutni. Ezáltal remélhetőleg pár évvel később azt fogjuk mondani, hogy nem 1-2-3 játékos van az NB1-ben nálunk, aki saját nevelés, hanem lesz 10. A csapatok ráadásul az U17-es és az U19-es élvonalban is előkelő helyen állnak. Az NKS-e mindkét bajnokságban stabil tagja a középmezőnynek, az akadémisták pedig a fiatalabbak és az idősebbek között egyaránt dobogós pozíciót foglalnak el. A játékosok közül többen már az NB1-ben és az Európa Ligában is szerepet kaptak. Fel tudják venni a tempót, akkor okoz nekik egy kis problémát a dolog, amikor már elkezdenek készülni rájuk az ellenfelek ott az NB1-ben, akkor azért nehezebb, mert ők még nem annyira sokrétű játékosok, mint akik ott vannak már évek óta az NB1-ben. Alapvetően én az ifi meccseken azt vettem észre, hogy magabiztosabbak lettek a lányok, tehát sokkal nagyobb önbizalmuk lett attól, hogy ők fölkerültek a felnőttbe, jobb döntéseket hoznak ezáltal, hiszen a felnőtt edzésen szinte folyamatosan ifi meccs szituációkba kerülnek, megtanultak dönteni ezekben a helyzetekben, és az eddigi mondjuk 70%-os jó döntés most már 80-90%-os lett. Azon szerencsések közé tartozok, aki bemutatkozhatott NB1-ben, és ugye Európa Liga meccsen is pályára léphettem. Az első meccsem igen izgalmasra sikerült, ugye a Győr ellen léphettem pályára, előtte való nap tudtam meg, nagyon izgultam, de szerencsére jól sikerült. Előtt is edzettem már a felnőttekkel, és nagyon befogadó társaságra találtam. A felnőtt szerepléssel nekünk azért előnyünk lett, mert ugye sokkal jobban edzésben vagyunk, mint a társaink, viszont nagyon összetartó brigád vagyunk az U19-es mezőnyben is. Amit én különösen szeretek a lányokban, az az, hogy örülünk egymás sikerének, és tényleg úgy gondolom, hogy tudjuk értékelni azt, hogyha a társunk gólt lő, vagy adunk egy gólpasszt, egy jó védekezést, és ezért gondolom azt, hogy akár még a Final Four is benne lehet a tarsolyunkban. Nekem, ami a leginkább így a szívemhez nőtt idén, az az Európa Ligás mérkőzések, ugyanis kiskoromtól kezdve néztem ezeket a tévében, és elég sokat jelent nekem az, hogy így már én is szerepelhettem, akár a mamám, papám nézett engem a tévében, és a svájci meccs volt az egyik kedvencem, ahol szombat-vasárnap játszottunk. Kiskorom óta az az álmom, hogy profi kézilabdázóvá váljak, mindenképp szeretnék ugye az NB1-ben egy meghatározó játékos lenni. Mindenkinek a válogatottság is az álmai között szerepe, és az enyémek közt is.